Helyezkedjél kényelmesen. Vigy egy mély lélegzetet. Minden egyes be- és kilégzéssel egyre könnyebb és könnyebb leszel. Lélegezz oda, ahol feszültséget érzel a testedben. Képzeld el, hogy egy gyönyörű, téli, havas ösvényen sétálsz. És sétálsz ezen az ösvényen, és látod, ahogy a lefelé menő napsugarai gyönyörűen megfestik a havat, a csupasz fákat, és érzed, ahogy robog a hó a talpad alatt. Ahogy így sétálsz, megjelenik egy szarvas előtted. Hív téged, hogy kövesd őt. Ahogy így sétáltok, szépen lassan elértek egy nagy hegycsúcsig. Felsétáltok a magaslat tetejére, és visszanézve végignéztek a havas tájon, lemenő napsugaraiban. Sétáljatok le a másik oldalon. Ahogy így sétáltok újra, egy sűrű erdő vesz körül titeket, majd elérkeztek egy tisztásra, ahonnan látni a lemenő napot is, és ezen a tisztáson egy gyönyörű tűz ég, és a tűz körül egy asztal. Az asztal körül, ahogy körbenézel, csupa olyan embert látsz, akit te nagyon szeretsz, és akivel jó kapcsolódni. És nagyon örülnek a felbukkanásodnak. Kapcsolódj velük. Ki az, aki megjelenik itt? Táncoltok is a tűz körül, és a közelben van egy nagyon szép házikó. Az egész környezet nagyon meghitt, örömteli. Csak legyél itt.
lap, tollal és tintával. Ide most írd fel mindazt, amit magad mögött szeretnél hagyni, mint tovább lépnél, amit nem vinnél tovább 2025-ben. Azt most itt írd le erre a papírra. Mi az, amit szeretnél meghaladni? Ezeket a szavakat, mondatokat a papírra. Akár össze is gyűrheted, össze is tépheted, és dobd bele a tűzbe. Hadd égjen mindaz, ami már nem szolgál. Majd a következő papírlapra kezd el leírni azt, amit szeretnél behívni a teredbe, az életedbe, 2025-ben. Azt csak írd le most. Hogy itt eztek a barátaiddal, családtagjaiddal, a szeretteiddel, finom falatokból. Érezd azt, hogy folyamatosan töltődik a mellkasod hálával, szeretetenergiával, örömmel, minden egyes falattal, minden egyes mosollyal, minden egyes tekintettel. Majd írj le 3 olyan dolgot, amiért hálás vagy. Mi az, amit köszönhetsz ennek az évnek, ami a fejlődés
érdeklődésedet a változás szolgálta. Azt írd le. És hogyha nem is látod még tisztán a célodat, hogy mi az, ami előtted van, mi az, amit szeretnél elérni, akkor csak gondolj olyan dolgokra, amik téged töltenek energiával, amik azok a tevékenységek, élethelyzetek, emberek, szituációk. Ezeket is írd le. Mi az, ami a te értékrended? És nézd meg, hogy mi az, amiben már ementén haladsz. És mi az, amiben még nem. Hogyan szeretnél élni? Ha most nehéz, nem kell konkrétumokra gondolni, csak néhány részlet. Inkább gondolj arra, hogy hogyan szeretnéd magad érezni az adott helyzetben, vagy később az életedben. Ez hozzásegít majd a célok megtalálásához. Segít ilyenkor, ha az érzésekre figyelsz, és az érzetekre. Hogyha feljön valami ötlet, terv, mi jelenik meg a testedben. Nagyon szeretnél valamit behívni az életedbe, valami energiát, azt már megteheted kicsiben is. Hogyha szeretnél meghitt otthont, kapcsolatot például, teremtsd meg otthon azokat a perceket, akár kezdetben önmagaddal is, hogy gyakorolhatod önmagad felé ezt a szeretet energiát, ezt a figyelmet, éber jelenlétet. Hogyha több nyugalmat szeretnél a napjaidba, hozz be egy reggeli rutint például, meditációt, jogát, nyugodt olvasást, naplózást, lehet bármi. Csak gondold át, hogy mi az, amit szeretnél érezni. És lassan elkezdtek táncolni a tűz körül. Ez a napforduló tüze. Fény újjászületése minden kultúrában. És ahogy visszaérsz az asztalhoz, látod, hogy papírokból
gyönyörű zöld ásvány lett. Ezt helyezd a szíved fölé. Érezd az örömöt, békét, a kapcsolódást, a szeretet energiát, amely által össze vagy kapcsolva minden érző lénnyel. Ez a szívcsakrád világa. Ide bármikor visszatérhetsz. Kezdj el elbúcsúzni körülötted lévőktől. És a szarvas kivezet az erdőből, az ösvényen keresztül. De most nem arra, ahonnan jöttél, hanem felmentek egy másik magaslatra, onnan visszanézhetsz az eddig megtett útra még egyszer, és tudatosíthatod magadban az elhatározásodat, amit tovább szeretnél vinni a gyakorlásodba, az életedbe, a következő évben. Kezdjetek el sétálni lefelé a hegy másik oldalán. És lassan, ahogy készen állsz, kezd el ébrezgetni a tested. Arcod elé hozhatod a tenyereket, beengedhetsz némi fényt az ujjak között, pislog bele párat, majd engedd le a tenyereket, és nyisd ki a szemed.